akkor a hálózatnyilatkozata következik. A Magyar Szegénység Ellenes Hálózat nyilatkozata a Szegénység elleni küzdelem világnapja alkalmából. Az Egyesült Nemzetek Szervezete 1992-ben nyilvánította október 17-ét a szegénység elleni küzdelem nemzetközi napjává. A világnap alkalmából a Magyar Szegénység Ellenes Hálózat az alábbi nyilatkozatot teszi közzé. Az elmúlt évtizedek gazdasági, társadalmi folyamatainak a szükséges állami intézkedések hiányának hatására mára olyan széles társadalmi csoport alakult ki Magyarországon, amely tagjainak életviszonyait és életlehetőségeit a társadalmon kívüliség jellemzi. Helyzetük nem írható le egyszerűen a jövedelem hiányával, az emberhez méltó lakhatási feltételek, a megfelelő és a társadalom többsége által természetesnek vett és használt közszolgáltatásokhoz, oktatás, egészségügy, szociális szolgáltatások, közlekedési lehetőségekhez, munkához, kultúrához, piaci alapú szolgáltatásokhoz való hozzáférés sem biztosított számukra. Jelenleg a lakosság 3%-a él szegregált telepeken, városrészekben, ahol gyakran az ivóvíz vagy a járható utak sem elérhetőek számukra. A népesség ennél nagyobb hányada él mély szegénységben, jellemzően az ország hátrányos helyzetű kistérségeiben, leszakadó városrészekben, elszegényedő falvakban és külterületeken. Az Európai Unióban használt, az összehasonlítást lehetővé tevő statisztikák szerint a népesség 14%-a él ma Magyarországon szegénységben. A gyerekek körében ez az arány néhány év alatt 20-ról 25%-ra nőtt. A gazdasági válság a pénzügyi egyensúly fenntartását célzó megszorító intézkedések hatására a társadalmi rétegek közötti egyenlőtlenségek nőttek, miközben a középosztály tagjai közül sokan a szegénységbe vagy annak közelébe csúsztak, a már korábban is szegénységben élők helyzete tovább romlott. A bizonytalanság növekedése a kiszolgáltatott helyzetű társadalmi csoportokat egymás ellen fordító, a legszegényebbeket, köztük a romákat felelőssé tevő politikai retorika hatására a társadalmi szolidaritás, a közösségi felelősségvállalás és a közösséghez tartozás érzése tovább csökkent. Mindezen a társadalom egész szempontjából kedvezőtlen folyamatok megállításában kiemelt szerepe van az államnak. A döntéshozóktól, a kormányzat és a megválasztott országgyűlés tagjaitól azt várjuk, hogy az alapvető szociális biztonság, az emberi jogok érvényre juttatása, a szegénység újratermelődésének megakadályozása, és különösen a gyerekek szegénységének csökkentése érdekében tegyen lépéseket a megfelelő szintű minimum jövedelem, társadalmi alapjövedelem hazai bevezetése, első lépésben ennek előkészítése érdekében. Az érdekelt felek véleményének, valamint a megfelelő szakmai szempontok beépítésének érdekében az előkészítő folyamatba be kell vonni a szegénység témájával foglalkozó érdekérvényesítő szervezeteket, különös tekintettel a szegénységben élő emberek saját szervezeteire. 2010 vége felé hazánkban a környezeti és társadalmi folyamatok iránti felelőtlenség és a szélsőséges időjárási jelenségek együttesen vezettek Kolontár és a környező települések, valamint a Torna, a Marcal és a Duna drámáihoz. A katasztrófák által érintettek évtizedek óta veszélyben voltak. Tudjuk, hogy több százezeren élnek ártéren, veszélyes hulladéklerakók és egyéb környezeti szempontból veszélyes üzemek közvetlen környezetében. Azt várjuk a kormányzattól, hogy a katasztrófa következményeinek azonnali kezelésével párhuzamosan elsősorban a kodifikációra előkészített klímatörvény életbe léptetésével tegyen lépéseket a környezeti felelősségvállalást kikényszerítő keretek megalkotása érdekében. Az Európai Unió tagállamainak állam és kormányfői által 2010 nyarán elfogadott Európa 2020 stratégia egyik prioritása szerint az Unióban 10 év alatt 20 millióval kell csökkenteni a szegénységben élők számát. A stratégia megvalósításához kapcsolódóan valamennyi tagállam saját a szegénység csökkentését célzó terveket készít 2011-ben. A partnerség az érintettekkel folytatandó párbeszéd fontos Európai Uniós elv. Kérjük, hogy a kormányzat tegyen lépéseket az Európa 2020 stratégiához és más a szegénységben élők helyzetét meghatározó kormányzati döntésekhez, koncepció és stratégiaalkotáshoz kapcsolódó
előkészítő és döntéshozatali folyamatokban történő civil részvétel biztosítása érdekében. 2010 a szegénység és a társadalmi kirekesztés elleni küzdelem európai éve. Az év megvalósításában szerepet vállalnak a kormányzati és nem kormányzati szereplők. Annak érdekében, hogy a szegénység elleni küzdelem ügye az év lezártát követően is a politikai figyelem középpontjában maradjon, kezdeményezzük, hogy az Európai Év záró rendezvényéhez kapcsolódóan a kormányzat tegyen konkrét feladatvállalásokat, a szegénység megszüntetése, különösen a romák társadalmi integrációja, a lakhatás biztonságának megteremtése, valamint a gyerekek szegénységének csökkentése.